ez a strukturális rasszizmus része, hogy azt gondoljuk, hogy azért van ez az egész, hogy nem fejezik be az általános iskolát, mert nem akarják. És ez egy rohadt nagy félreértés. A Van Helyed Alapítvány és Bódis Kriszta a 90-es évek vége óta vannak jelen Ózdon. 2014-től egy saját fejlesztési rendszerrel az oktatáson keresztül segítenek az itt élőknek kitörni a tartós szegénységből. 2014 óta a Van Helyed stúdióba kerülő gyerekek továbbtanulási aránya 100%. A régióban a gyerekeknek a 30%-a nem fejezi be az általános iskolát. A mi gyerekeink szüleinek a nagy része nem fejezte be az általános iskolát. Nálunk a gyerekek 100%-a befejezi az általános iskolát, pedig mi nem leválogatjuk a gyerekeket, nem tehetséggondozók vagyunk, hanem azt mondjuk, hogy egy egyenlő hozzáférést a tudáshoz, szolgáltatásokhoz egyenlő hozzáférést biztosító rendszerben minden gyerek képes magas szintű tudás elérésére. A Van Helyed rendszerében már magzati kortól követik a gyerekeket, akiket még akkor is segítenek, ha bekerülnek a felsőoktatásba. Az alapítvány stúdiójában szülők szerint olyan gyerekek is tanulnak és megcsinálják a házit, akiket erre otthon nem tudnának rávenni. Ottan Szilvi néni nagyon jól tud ráhatni. Én nem tudok sajnos, hát most arra az egyre nem tudok. Azt mondja, hogy ilyen a legjobb gyerek a stúdióban, hát mondom, én ezt nem hiszem el, pedig de azt mondja, igen, ő a legjobb. Na, látom rajtuk azt, hogy tovább fejlődnek, úgy, mint például a Manuel az óvodás. Ő már most mondják azt, hogy nagyon sokat fejlődött, mióta ide járunk a stúdióba. Kendit mindenféleképpen szeretném. Az egyetemtől kezdve én mindent, hogy oda nyelveket tanulni, és hogy ne itt maradjon meg. Az szerintem nagyon ritka, és nagyon szerencsés, aki innen ki tud törni, és elmegyem. Az ritka. Én már nagyon sokszor próbálkoztam kimenni, de sajnos vissza is jöttem. Elméletileg szeptemberben megyek vissza Pestre egyetemre. Nagyon szeretek verseket írni, meg novellákat, és hogy erre nagyon sok időt szánok, és hogy ezt például nem tudtam, mielőtt be nem kerültem az alapítvány rendszerébe. Nem gondoltam volna, hogy én egyszer fordítani fogok, mert konkrétan mielőtt be nem kerültem a középiskolába, a számokat nem tudtam volna elmondani angolul. Kala Noémi 11 évesen került be a Van Helyed rendszerébe. Érettségi után jelenleg felnőtt képzésben vesz részt, logisztikát tanul, szeptembertől pedig Budapesten kezdi az egyetemet. Nagyon sokáig nem hittem magamban, aztán jött az alapítvány, és jött egy ilyen nagy változás. Ilyenkor, amikor egy úgymond magamfajta egy ilyen dolgot meglép, vagy elér egy ilyet, akkor az ilyen sok a környezetnek. És sajnos nem mindig reagálnak rá jól. Okostojás, meg ja Istenem, meg miket csinál, meg minek csinálja ezt. Volt, aki próbált róla lebeszélni, mert nem megyek el inkább dolgozni. Nekem ez fontosabb mindennél is jelenleg, hogy elérjem azt, amit akarok. Nincs oktatásrendszer, és különösen nincs oktatásrendszer hátrányos helyzetű régióban komplexitás nélkül, holisztikus szemlélet nélkül. Nagyon nagy a hiányzás. Itt ebben a régióban az embereknek a 30%-a lemorzsolódik általános iskolába. Nem azért, mert nem akarja iskolába járni a gyerekét, hanem azért, mert ha megbetegszik egy gyerek a családban, akkor megbetegszik az összes gyerek, akkor ilyen körülmények között nagyon nehéz az, hogy lefeküdjenek, hogy tényleg olyan körülményeket tudjon egy anyuka bármennyire szeretné biztosítani a gyerekének. Halmozódnak a hiányzások. Bemegy az iskolába, jön a kudarcélmény. Ha halmozódik a kudarcélmény, akkor egy idő után egyáltalán nem motiváló dolog iskolába járni, hiába mindenki tudja, és az Eszter is tudja, és tudja, hogy a gyerekének tanulni kell. A nyilvánosságban kevésbé tárgyal a téma, de a mély szegénységben élő emberek egyik kiemelkedő nehézsége, hogy a pénzhiány miatt sokszor a legalapvetőbb gyógyszerekhez sem férnek hozzá, ami kihat a tanulmányi eredményekre is. Meg kell gondolni azt, hogy fogod meg a pénzt, hova teszed, főleg ha betegek is a gyerekek, nekem 4 gyerkőcöm van. Most például mind a 4-en betegek voltunk, sőt még 2 is a párommal, úgyhogy 30 000 forint volt csak a gyógyszerok. Csak a 4 gyereknek.
Abban mi nem voltunk benne, én már ki sem tudtam váltani egy gyógyszert, mert azt mondtam, hogy inkább nem. A 3 gyerek, én a párom, meg az anyósom. És mondjuk mennyibe kerül, amikor mondjuk minden gyógyszert kiváltanak? 20-25 ezer attól függ. Szakorvosokat bevettük a rendszerbe. A gyógyszergyártó cég az leküldte a listát, hogy milyen gyógyszereket tud ingyen adni. Amikor a szakorvos felírta, akkor ezt figyelembe vette ezt a listát. Együttműködtünk egy ózdi gyógyszertárral, és egy ilyen pecsételt vénnyel, ami rajta volt az alapítványunk pecsétje, a családjaink ki tudták ingyen váltani a gyógyszerüket. Most ennek a mintájára jöttünk rá, hogy a gyógyszer nagyon-nagyon nagy teher vesz le, a gyógyszertámogatás a családokról. És az együttműködés, az miért szűnt meg? Már így múlt időben beszéltél róla? Mert a gyógyszergyár kiszállt belőle, de ennyi. De egy nagyon jó modell. A mi logikánk az az volt, hogy akkor azért kell hozzárakni egyéb szolgáltatásokat is ehhez az oktatási dologhoz, mert akkor be fognak járni a gyerekek a stúdióban, most jelen esetben, meg majd az iskolába is, és már is csökkentjük a hiányzások számát. A szervezet egészségprogramjának is több eleme van. Önkéntes orvosok bevonásával szűrővizsgálatokat tartanak, és vannak szexuális edukációval foglalkozó képzéseik is. Azért vagyunk itt, hogy beszéljünk a szexről, ami egy izgalmas téma. Ezek az ismeretek, ezek ugyanolyan fontos ismeretek, mint az az ismeret, hogy kell egy matematika feladatot megoldani. Én szülésznőgyógyász vagyok, és a Kriszta páciensem volt 20 évvel ezelőtt körülbelül, és valahogy szó esett erről, hogy mit csinál. És hát ez nekem nagyon megtetszett. És azt gondolom, hogyha egy-egy emberen tudunk segíteni, ahogy ő százakon segít, az egy nagyon fontos dolog. Heréből kispricceljen ez az ondó. És ez ott bekerült, akkor ezek találkoznak, és jó esetben még üregébe elkezdődik ennek a fejlődése. Hogy tudjuk megakadályozni azt, hogyha szexelni akarunk, hogy ez a helyzet ne következzen be? Hogy? Mondjam. Használom gópszert. Hoppá, tessék! Nekem könnyű, mert az ultrahangfejre is, a hüvely ultrahangfejre is ilyet húzok mindig, vagy hasonló, tehát tudom, hogy kell kigörgetni. Oké? És ettől kezdve itt biztonságban vagyunk. Itt van egy barrier, egy gát. Hiába történik meg az ejakuláció, nem tud tovább menni. Én azt látom, hogy erre edukáltabbak a lányok és a fiúk is. A mostani csapat, akik itt voltak, hát ezek 12-13 évesek voltak, megint nagyon helyesek, nagyon nyitottak voltak, fel is oldódtak, talán addig, amíg be nem jöttetek videózni. Amikor Ózdon jártunk, az alapítvány arról szervezett képzést a családoknak, hogyan tudnak nagyon kevés pénzből egy fokkal egészségesebben étkezni. A bulgur vagy barna rizs sokkal jobb, mint a sima rizs vagy a tészta. Tudom, hogy tésztások vagytok, könnyű is beszerezni, de olykor, ha van lehetőségetek adományból vagy le van árazva, ezek nem tudnak megromlani, tehát hogy ez nem olyan dolog, akkor kóstoljátok meg. Én kérdezek, hogy ez is chips, csak azt kell nézni, hogy ez kukoricalisztből van? Tehát azt nézzétek meg, hogy a hozzávaló kukoricalisztes legyen, ha chipset vesz. Látod, ránéztél ezekre a gyerekekre, akik ott toporognak, hogy tök olyanok, mint az összes többi, aki toporgos. És innen elindul az a folyamat, ami az oktatáson múlik, hogy hova jut. Ő egy fényt hozott nekünk ide be. Szó szerint egy fényt hozott be nekünk ide a Kriszta. Mert hogy nekünk nem volt több mint 25 éve közvilágítás, és amikor jöttünk, olyan, mint hogy egy fekete lukba jöttünk volna be. Én 98-ban jöttem először ide. Igen. Nekem akkor legkisebbik lányom 1 éves volt. És megakadályoztuk a kirakoltatást akkor, mert akkor egy nagy kirakoltatási hullám volt. A városban 175 családot lakoltattak ki. A Magyar Televíziónak dolgoztam, és dokumentumfilmeket szerettem volna csinálni. Egy témát nagyon részletesen csináltam. Csak azért, hogy legyen, tehát hogy elmélyüljek egybe. És az egyik ilyen az a gettósodó Magyarország. A rendszerváltás utáni 10 évvel mi történik a perifériákon. Amikor ide kerültem, akkor azt gondoltam, hogy attól, hogy én ezt megmutatom, és ilyen filmeket készítek, az
Ez egy ébresztő dolog. De közben nem tudtam elmenni. Tehát én nem tudtam azt csinálni, hogy idejövök a kamerámmal, jól felveszem, hogy milyen szörnyű helyzetek vannak Magyarországon, és aztán szépen hazamegyek, és levetítik a tévébe, és hátradőlök. Tehát ez nem lehet egy ilyen helyzet, és elkezdtem aktivista lenni. Így lett például a villanybevezetés. Egy nap, egy családban 2 mosat. Egy rövid, egy hosszú mosás van, ami azt jelenti, hogy 1 óra 20-as és egy 30-as, az a rövid. Aztán mennek a fürdőbe, és mennek haza. Itt sehol nincsen vezetékes víz, meg WC ezen a telepen. Sok ilyen telefon amúgy. Egy régi terv volt, vagy egy régi vágy, hogy legyen egy olyan hely, ami ilyen közösségi fürdő, meg mosási lehetőség, és ott fönt meg egy ilyen, a gyerekeknek ilyen foglalkoztató. És akkor abban az időben a Sorostól kaptunk valamennyi támogatást, és erre fordíthattuk, hogy ezt felépítjük, ezt a fürdőházat. Kiskertprogramot csináltunk, focipályát építettünk, üzemeltettük a fürdőházat, lakhatási kríziskezelést csináltunk, szóval rengeteg mindent, de ezt igazán nem folytathattuk tovább, mert ezt, amit mi megcsináltunk, leírtunk, azt vitték tovább az állami teleprogramokba, de az állami teleprogramokban csak 2 szereplő lehetett, ha akartak, bevettek civilt, ha nem, nem. És minket nem vettek be. Hát nyilván az előző aktivista múltamnak volt az elsősorban köszönhető, illetve annak, hogy mi nagyon kritikusan álltunk hozzá a pénzforrásoknak az elköltéséhez, és ezt máig is így gondolom, hogy ezeket a forrásokat célba kell juttatni. Nem adminisztrációs, bürokratikus struktúrát kell építeni, nem, persze a szakembereket meg kell fizetni, stb., de hatékonyan kell, költséghatékonyan kell ezt csinálni. Én voltam az, aki arra akarta költeni a pénzt. Amire kellett volna valójában, ide. Nem voltam megfelelő személy, vagy nem tudom, az alapítvány. Hello, neked is, drágám! Mi nekünk mindig a fele költségvetésünk az vagy önkéntes munka, vagy pro bono munka. Például marketing és kommunikáció, akár a hirdetések szintjén is, mi azt kérjük, hogy ezeket nekünk adják. Tehát mondjuk a Forbes magazinban meg fog jelenni egy hirdetésünk, és nem szeretnénk rá költeni, de a Forbes magazin ez érti, és ő így akar támogatni minket, hogy ezt a kultúrát behozni az országba, hogy nem jótékonykodás, hanem erőforrásoknak a jó összeadása. Ez az önkéntesség szerintem. A szervezett finanszírozási háttere klasszikus esetnek számít Magyarországon. A dán Velux nevű cég alapítványa egy 10 éves programot finanszírozott, és az volt a terv, hogy ha jól működik, majd beszáll a magyar állam, és idővel külföldi finanszírozás nélkül is fent tud maradni a rendszer. A Vanhelyed azonban hiába tud felmutatni fontos eredményeket, az állam egyelőre nem szállt be, a szervezet pedig mostanára kritikus helyzetbe került. Emiatt jelenleg magánadományozókat keresnek. Föl vagytok írva, mindenki föl van írva, csak az a szörnyű, hogy nincsen pénz, lehet, hogy be fogunk zárni. Kutatások bizonyítják most már nálunk, tehát itt végzett hatásvizsgálatok, 2 nagyon fontos dolgot. Egyik, a korai gyerekvállalás és családalapítás kitolódik a tanulmányok végére 18 év fölé. Tehát magyarán, amikor a tudáson keresztül és a jó oktatáson keresztül pályára áll valaki, akkor már is nem termeli újra a nyomort, vagy ugyanazt, mint a szülei. És van egy másik, ugye tudjuk azt a kutatást, hogy a család tanulmányi állapota, a társadalmi helyzete meghatározza a következő generációnak az előrejutási lehetőségét. Nálunk szignifikánsan kimutatható, hogy a gyerekeink minimum 1 iskolai végzettséggel, de lehet, hogy 2-vel meghaladják a családi mintát. 1000 főt érünk el, különféle szolgáltatás, például a fürdőház, vagy ilyen alapozó szolgáltatás, mi így hívjuk, hogy alacsony küszöbű. Ezen belül van a 120 közvetlenül itt a rendszerbe patronál gyerekünk, akiben benne van a holland egyetemista is még. Mi ezt úgy is építettük fel tudatosan, hogy ez egy prototípus. Minden szinten úgy van kidolgozva, hogy csak szorozni kell a kapacitást, mindaddig, amíg meg nem szűnik a szegregáció Magyarországon. Money, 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 szilóvén, azzal nálad nem értem semmit, de semmit. Andál, aki nem
Mi itt pont azt bizonyítjuk be, hogy a szegregáció az nem csak káros, meg antihumánus, egyszerűen egy rossz válasz. A társadalom rossz válasza gazdasági szempontból is. Ma Magyarországon nincs komprehenzív oktatás, tehát menekítik a gyerekeiket azok, akik megtehetik olyan helyekről, ahol nem elég jó az oktatási szolgáltatás. Kisínyli meg azok, akik nem tudják megfizetni a pluszokat. Tömegek szorulnak ki a tudásból, és ha tömegek szorulnak ki, nagyon drága lesz annak az országnak a fenntartása. Hát láttad te is, hogy hányan akarnak a stúdióba jönni, mert tudják, hogy itt mi azzal foglalkozunk, hogy a gyerekek tovább tanulhassanak. Mindenki, ez nem igaz, minden anya azt szeretné. Ha a gyereke bárhonnan is jött, azt szeretné, hogy a gyereke jobbra vigye, többre vigye, és mindenki tudja, hogy ez valahogy a tudással kapcsolatos és a tanulással kapcsolatos.